Elkészült. Mi készült el? Burgonyafán. Burgonyafán. És még mi készült el? Besomáltál. Hülye, sajtmártás. Ki készült ki? Sajtmártás készült el, drága testvéreim. A telefonom is látszik, megmutassuk milyen telefonunk van, Nokia X6-os. Sajt. A burgonyafánk elkészítésében még várunk egy 10 percet. Nem foglalkozunk semmivel. És ott a pulyka is. Nem szeretem sósan. Ezt hogy hívják? Milyen pulyka? Ez nagyon gyönyörű. És ez micsoda? Fűszerkivonatnak hívják. És az micsoda? És ez micsoda? Még egyszer? És ez micsoda? Mutasd meg. Szép, nagy lófasz. Ő mondta, hogy lófasz. Én megkérdeztem, hogy micsoda, ő meg azt mondta, hogy lófasz. És ez micsoda? Burgonyapüré. Burgonyapüré. Te mi vagy? De csúnya vagy inkább, azt akartam mondani. Szakács, milyen íze van? Szerintem csirke. Csirke íze. Vagy nem raktatok be? Mindjárt megkóstoljuk. Egyébként így olyan jó középpürét csináltunk, a jó Isten. Újka, jó? Iszonyan fostos. Nagyon finom, de gyöngyi. Az olaj meg szana szétcsöpörög. Micsoda gyöngyi? Lukas a Lukas serpent. a izé, mert nagyon csöpög a csöpög. Lukas, Ez nem az én napom, tanár úr. Lukas, menj már előlem, légy szíves. Veled már megbeszéltem magam. Nagyon szép, hogy mondhatom. Ez micsoda? Ez a láthatatlan pulyka már. Pulyka-comb, bocsánat, pulyka-comb. Ez micsoda? Nagyon szar, nem? Mutasd, emeld fel. Emeld fel. Kicsit. Hagyd meg a gomba szalonna. Fú, de jó. Tanár úr, süthetjük a sztéket? Mikor lehet sütni? Az csak a fánk után. A pofánk után? A pofája, meg a pofám után. Mi voltunk ketten. Innen a való villa szakács műhelyéből. Nem probléma. Sose azt nézzétek. Sose azt nézzétek. A Youtube-on ott leszünk. Youtube-on e-maileket elfogadjuk. www.bembranner@citnomé.hu. Kicsi vagyok, Kreszi vagyok, kicsi a faszom.hu. És a karatemester. Tüdőfej. Vedd fel! Jó volt az. Hogy ezt a napnak hajlítom. Mutasd! Azt a kurva! Hajlítsd vissza! Ne. Legközelebb elzavarnak, megmondtam, hogy beszélj normálisan. De most mit csinál? Jaj, tényleg. Jó. Ránézett pedig. Nem, pont szakadt Peti. Bajusz. Itt pirul a csirkeszombó. Nem vesz észre. Hogy? Nézzél rá Petire. Nézzél már rá. Mi az? Se.
Szokja készülni. Itt pirul, nézzük remeg a csirkecomb. Gyönyörű szép csirkecomb. Ja? Azt a... Ott nézzük meg, itt nagyon szép töltött csirkecombokat láthatunk. Evelintől és Fannitól. Most mit csinálsz? Milyen műveletet végzett, Evelin? Vacsolgatok. Nagyon gyönyörű. Oh! No, akkor ott tartunk, hogy... Messzebbről tudok jobban. Zöld borsó elkészült? A zöld borsó is elkészült, mindjárt meg is nézzük, hol tart. Jó! Nem nézzük meg. Akkor kész a sajtmártás, ugye? Az nem a sajtot. Ott a sajtmártásunk. Jó, íme a sajtmártásunk. Már mindjárt készkodálunk, már eléggé... Na, akkor indítsuk be a olajsütőt. Ez kevés, nem? Hát majd Gyöngyi kiszedte a ízét, mindjárt kész a De nagyon most a visszamegyünk az olajat. Ülszó! Itt fogjuk sütni a steak pulykát. Most én nem beszélgetek. Fasz a pulyka. Alul, fölül. Fordítva. Alul, fölül, főéri. Nagy felület. Ja, tényleg majd találod, hogy is készítettem. És össze is lehet csukni. Ne csapkodjuk. Álljál le. Akinek elkészült a... Itt látható egy buzi gyerek. Anyád is. A pulykánk még megvan. Pácolódik. Nagyon gyönyörű. Nagyon szép. Egyre csúnyább vagy, de tényleg. Nem áll.